Jehova a barátainak választott minket, és ő szereti bennünk, hogy ilyen sokszínűek vagyunk. Most beszéljünk arról, hogy mit mondhatunk a szakálról, mi a helyzet ezzel. Dönthet úgy egy testvér, hogy szakált visel? A vezető testület arra kért, hogy olvassam fel ezt a bejelentést. Több fiókhivataltól érkezett hozzánk levél egy visszatérő kérdéssel kapcsolatban. Mégpedig, hogy elfogadható-e, ha egy kinevezett testvér, egy vén vagy egy kisegítő szolga szakált visel. Miután imával kísérve megvizsgáltuk, a vezetőtestület azt a döntést hozta, hogy tisztázni kell ezt az ügyet. Semmi kivetnivalót nem látunk abban, ha egy testvér szakált visel. Miért nem? Mert a Szentírás sehol sem ítéli el a szakálviselését. Az, hogy szolgálhat-e felvigyázóként vagy kisegítő szolgaként, attól függ, hogy megfelele a bibliai követelményeknek, nem pedig attól, hogy szakálla-e vagy sem. Sem a felvigyázóknak, sem senki másnak a gyülekezetből nem szabad úgy éreznie, hogy joga van megítélni a testvérét ebben a kérdésben. Ez az útmutatás talán több kérdést is felvet bennetek. Például ez lehet az egyik. Miért döntött úgy a vezetőtestület, hogy most ezt az útmutatást adja? Pál apostol ezt írta. Változik-e világ színtere? Pál egy színház színpadához hasonlította a világot, ahol gyorsan változnak a dolgok. Egyik jelenet jön a másik után. És tudjuk, hogy a színpadon a színészek jönnek, aztán el is tűnnek. Vagy egy másik kérdés. Hogyan támogathatom ezt az útmutatást, hogy megőrizzem az egységet? Miután megnéztétek ezt a programot, néhányan úgy érezhetitek, hogy nagyon mélyen érint titeket ez a téma. Például lehet, hogy lesz, aki úgy gondolja, hogy most végre igazolást nyert. És valami ilyesmit mond. Hát már mióta ezt mondom? Ez bizonyítja, hogy nekem volt igazam. Egész idő alatt. Mások talán csalódottak, és valami ilyesmit gondolhatnak. Mindig is kiálltam amellett, amit az illő megjelenésről tanultunk. Hát most nagyon csalódott vagyok. Vajon helyes lenne bármelyik reakció? Egyáltalán nem. Ha eddig az volt ránk jellemző, hogy folyton a saját véleményünket hangoztattuk, és azt sem bántuk, ha emiatt szembe mentünk a szervezeti útmutatásokkal, vajon előmozdítottuk az egységet? Hozzájárultunk ahhoz, hogy teljesen egységesek legyünk, és ugyanúgy gondolkodjunk? Egyértelmű, hogy nem. Akikre ez igaz, jól teszik, ha változtatnak a gondolkodásukon és a viselkedésükön. Nem szabad elfelejtenünk, hogy Jehova szervezetének földi része szorosan követi annak égi részét. Együtt mozog, és lépést tart vele. Emlékeztek, hogy az Ezékiel látomásában levő szekér milyen sebességgel halad? Olyan gyorsan, mint a villám. Szóval bárki, aki megpróbálja megelőzni ezt a szekeret, és erőltet egy változást, aminek még nincs itt az ideje, vagy ha valaki lemarad a szekértől, és hezitál, hogy támogasson egy döntést, amit a hű rabszolga meghozott, akkor nem mondható el róla, hogy egységben van Jehova szervezetével.